Anya, guggolj le te is. De ne olyan messzire, közelebb hozzátok. Nézd már, a reptébe elkapta. Ilyet? Jobb, mint egy kutya. Ne olyan messzire dobjad, majd ide jönnek ők. Közelebb dobjad. Magadhoz közelebb. Sok pecsenye kacsa. Apa, nézed milyen szövi? Kézből elveszi? Nyújtsad neki. Nyújtsad neki, és nem csíp nagyot. Anya, nyújtsad már. Ne legyél már beszari. Nekem is hagyjatok. Akkor hagyjál apának is. Gyere, most én jövök akkor ide és nyomom. Anya! Tudjad már, Kérek én is kenyeret. Meg én is kérek egyet. Na. Ne ugrálj, ülj le, guggolj le, nem mozogjál. Ez a fejékre! Anya, nézd, bátorságod gyűjt. Csak Olivértől fél. Gyere, gyere. Az megkapott egyet. Maradj már nyugodtan, maradj már. Ülj le, ülj le. Hát ott kettőből kaptam. A szegények már annyi kenyeret ettek, már kenyeret fosnak. Gyere. Maradj már, menj. Hát annak a messzinek akartam dobni. Főleg ott is vannak. Aztánnak is adok. Anya, adnál neked még kenyeret? Elfogyott. A varjútól megijedtek. Milyen? Jött egy nagy madár, egy varjú, gondolom attól megijedtek.